Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit a második Metorika beszéd elemző videóban, ahol Potyondi Edinának a legutóbbi tüntetésen színpadra vitt szövegét és beszédét fogjuk kielemezni. Mielőtt belekezdünk, két dolgot szeretnék kiemelni. Az egyik, hogy bármennyire is hihetetlenül hangzik, a hétköznapi ember életében hamarabb és gyakrabban fog felmerülni olyan kommunikációs helyzet, ami nyomokban arra emlékeztet minket, amit tapasztalhattunk Novák Katalin lemondó nyilatkozatában, mintsem egy olyan beszéd, amit több tízezres tömeg elé színpadra viszünk egy tüntetésen. Ennek a legfontosabb oka nem a közéleti apropó, hanem az, hogy nagyon más, sok tízezres tömeggel kommunikálni. Ez főként akkor érződik, amikor a rétornak muszáj beengednie például bekiabálásokat, rigmusokat és mindenfajta élő reakciót, ami teljesen kontrollálhatatlan elindul a tömegben. Ezt azért tartom fontosnak kielemezni, mert szemben a köztársasági elnök lemondó nyilatkozatával, ahol tudtunk nyomokban olyan dolgokat találni, amiket a későbbi szakmai életünkben használni tudunk, ez egy sokkal elrugaszkodottabb helyzet, és inkább csak általános kommunikációs igazságokat és Edinának érdekes megközelítéseit tudjuk majd kiemelni, semmint azt mondani, hogy amikor én legközelebb 30-50 ezer ember előtt beszélni fogok, akkor hogyan fogom a tömeget rendezni. A másik dolog, amiért ezt kiemelem, hogy a videó lerövidítésének érdekében nagyon sok tömegreakciót ki fogunk ebből a videóból vágni, mert így is nagyon hosszúra nyúlik majd, és gyakorlatilag abból már sokat elemzés szintjén nem tudunk meríteni, hogy a tömeg hogyan reagál egyébként a réturunkra. A másik dolog, amit szeretnék teljesen őszintén kiemelni itt az elején, hogy én Edinával kapcsolatban nagyon felületes ismeretekkel rendelkezem, az ő étosza az én fejemben 5 perccel ezelőttig, és ezt direkt szándékosan őszintén szeretném itt kiemelni, arról szólt, hogy ennek a nőnek van egy nagyon népszerű YouTube csatornája, és ennek a tüntetésnek a fő karaktere és az ő étosza, az ő kozmosza köré szerveződik ez az egész. Viszonylag minimális utánolvasással és lekattintással derült ki számomra, hogy milyen közéleti háttere, politikai múltja és egyébként médiafigyelem szempontjából releváns ex-házassága van, amiket itt most egyáltalán nem fogunk firtatni, és csak azért tartom fontosnak elmondani, mert hogy nem rendelkezem komolyabb Edina ismerettel akkor, amikor ezt a videót újra megnézem, és veletek együtt megpróbálom kielemezni. Odakint most szörnyek járnak. Mielőtt bármi történik, fontos kihangsúlyozni, hogy ez egy erős, pátoszos nyitás. Ugye a figyelmünk és az érzelmeink a beszéd előtti hetekben már szerint voltak rendezve, az, hogy így már in medias res jelleggel ezt a gombot azonnal benyomja, törekszik arra, hogy nem a tárgyat jelöli meg, nem egy sima szöveget kezd el felvezetni, ez bizony egy tömegjelenetnél megrendezésre kerülő beszéd. A rétor teljesen más állapotban van, mint hogyha simán a kamerának tolna egy nyilatkozatot, vagy néhány száz főnek beszélne egy konferencián. Az itteni szenzáció és életérzés az nem igazán összehasonlítható bármi mással, ezért nagyon fontos, hogy túlnyomó többségben pátoszos eszközöket kell használni. A másik pedig, találós kérdés mindenkinek, aki figyeli ezt a reakció videót, tudjátok-e, hogy mi a kulturális háttere ennek a címnek? Bevallom, nekem nemrég megsukták, úgyhogy nem is fogom az elemzésbe beletenni, mert amikor leültem azzal a szándékkal, hogy reagálok erre a beszédre, akkor fogalmam sem volt arról, hogy honnan ered az odakint most szörnyek járnak szöveg. Szörnyek, akik gyerekeket bántottak. Szörnyek, akik a gyerekek helyett a bántalmazókat segítették. A videó többi részében valószínűleg ki fogjuk vágni a közönségreakciót, itt egyszer viszont muszáj kihangsúlyozni, hogy a tömeg felzördülésének a kivárása az ilyenkor lényeges. Nem próbálhatod meg folytatni a beszédedet addig, amíg ezt a szervezetükből nem adták ki a tüntetők. Uram bátyám alapon kegyelmet osztogatnak. A magyar állam csődöt mondott. És nem csak akkor mondott csődöt, amikor nem tett érdemben semmit, hogy megvédje a bicskei gyermekotthon lakóit. Nem csak akkor mondott csődöt, amikor szabadon engedték a pedofil ragadozó bűntársát. Ahhoz képest, hogy arról beszéltem, hogy mennyire túlnyomó többségben a pátoszra kell támaszkodni akkor, amikor egy hatalmas tömeghez szól az ember, meglepő módon azonnal rátérünk a logoszra, és elkezdünk arról beszélni, hogy mi történt, ami miatt megszületett ez a tüntetés, és érdekes megnézni a struktúráját a beszédnek ezen a ponton, hogy hogyan kezdi el felépíteni. Nagyon érdekes a szerkezete, azt mondja, hogy az állam csődöt mondott, amit egyébként egy rétori túlzásnak kell neveznünk kommunikációelméleti szempontból, és annak hogyan építi ugyanazt a gondolatot egyel
tágabb értelemben egyel összetettebb mondattal. Hanem csődöt mond most is, ma is, ebben a percben is, amikor nincs egy mindenre kiterjedő, átlátható és független vizsgálat, ami tisztázná a felelősséget, hogy kik tudtak a kegyelemről, kik engedélyezték, kik intézték. Miközben a Logoszt nagyon egyértelművé teszi, és már is van hozzá egy végkövetkeztetése azzal kapcsolatban, hogy az állam csődöt mondott, nagyon fontos, hogy közben a pátoszát ne csak a mondani valóján, hanem a metakommunikációján keresztül is elemezzük. Edina nem úgy verbalizál, ahogy egyébként tenni azt a YouTube videóiban, vagy tenni azt stand-uposként, vagy tehette azt annak idején a politikai karrierje során, teljesen máshogy tagol. És ezzel alapvetően kiemelkedik a többi tüntető felszólaló közül, nem hiába köré összpontosul ez a program, nem hiába ő az utolsó színpadra lépő rétor, mert szemben más karakterekkel, akik azért, hogyha hallgatjátok nagyjából, hogy hogyan beszélnek, hasonlóan beszélnek, mintha beszélnének egyébként is, Edina teljesen átalakítja a verbalitását annak érdekében, hogy jól működjön itt fent a színpadon. Látszik, hogy nem csak a szórakoztatóiparból hozza a tapasztalatait. Nem kezdődött el a gyermekvédelmi rendszer és az ahhoz kapcsolódó jogi szabályozás átvilágítása. És természetesen nem tudjuk azt sem, hogy a kegyelem maffia a pedofil segítőn és erőszakos szélső jobboldaliakon kívül kiket engedett még el. Az egyik, ami nagyon fontos, hogy nyilvánvalóan nem egy felvételről leadott beszédről van szó, nem lehet megállítani és újra felvenni a bakit. A nyelvbotlásnak a kezelését kizárólag így lehet hatalmas nagy tömeg előtt kezelni, hidegvérrel, egyetlen ütemváltás után nekifutsz még egyszer, mintha mi sem történt volna. Illetve a másik, amit érdemes kihangsúlyozni, az a kegyelem maffia, ami azért egy ilyen elképesztően erős, már mémszerű kifejezés. Minden rétor a politikai spektrum minden oldalán arra törekszik, hogy ilyen kifejezéseket gyártson, sőt, ha elhagyjuk a közéletet, és megnézzük azokat a rétorokat, akik például a márkákat támogatják, ha megnéztek például egy Apple eventöt, ott is folyamatosan arra törekszenek, hogy ilyen már ikonokat, ilyen jelenségeket gyártsanak le, ezekben nagyon könnyen belekapaszkodhatnak utána a közönség soraiban állók. Hány ilyen eset lehet még? Nincs válasz. Csak ócska kommunikációs megoldások vannak. Ja, és lecseréltek 2 lélegző golyóstollat. A lélegző golyóstól azért egy nagyon erős metafora. Talán ezt többet most nem is szeretnék hozzáfűzni, de érdemes ezeknél a pontoknál megállni, és így nézni, hogy oké, nagyon törekszik arra a rétor, hogy ilyen karakteres szövegeket találjon ki. A köztársasági elnök az alávaló kegyelmi döntés után nem kérdésekkel, ügyészekkel, újságírókkal néz szembe, hanem a pénzes postással. Bevallom, elsőre azt hittem, hogy a pénzes postás az valaki a politikai eliten belül, és aztán rá kellett jönnöm, hogy nem, ahogy a szövegből a folytatásban is kiderül majd, arra utal, hogy a lemondott köztársasági elnöknek ugyanúgy járnak majd a juttatások. Aki mostantól élete végéig viszi neki a havi 4,5 millió forintos nyugdíjat. Muszáj azt is kiemelni, hogy ez egyébként pátosz, mert nyilvánvalóan nem azzal a magyar realitással találkozik majd, egyértelmű, mint az én nagymamám, akinek a postás kiviszi a nyugdíját. Nem az fog történni majd, hogy Katalinhoz becsengetnek havonta egyszer, és ott lesz majd a kövér boríték. Viszont az nagy trükk, hogy ezt az egyébként nyugdíjas magyar valósághoz hozzáköti ilyen szempontból. A hallgatás bérét. Onnan látjuk, hogy egyébként a saját közönségével ez a rétor nagyon jól kommunikál és jól tartja velük a kapcsolatot, hogy amikor elhallgattatja őket, megkísérli őket elhallgattatni, arra kéri őket, hogy hallgassanak el, akkor arra nagyon szépen reagálnak. Ez bárki, aki 1000 fő fölötti tömeggel szembenézett, már tudja, hogy óriási teljesítmény, de nagyon fontos, hogy ez viszont egy étosz alapú kérdés, mert nem ebben a pillanatban van nagyon nagy súlya annak, hogy a mutatóját az ajkai elé rakja, hanem hogy egyébként ez a közönség nagyon bízik Edinában ezen a ponton, és követik ezt a fajta nonverbális utasítást.
A volt államfő büntetése, hogy élete végéig luxusban kell élnie. Az általatok is fizetett komornyikkal, titkársággal, szolgálati autóval, és még a magánkórházi számláit is ti fizetitek, mert nyilvánvaló, hogy nem fog állami kórházba menni. Ami számomra nagyon érdekes, hogy direkt azt mondja, hogy amit ti fizettek, holott egyébként nyugodtan beemelhetné magát a tömegbe, a nép hőseként mondhatná azt is, hogy amit mi fizetünk, de valamiért itt eltávolodik ilyen szempontból egy pillanatra a közönségtől, és rájuk mutat, hogy ti fogjátok a számláit fizetni. A magyar állam napok óta sunnyog. Az állampárt gyermekvédelem alatt a politikai ellenfeleinek buzizását és démonizálását érti. És még csak most fogják úgy igazán ránk szabadítani a poklot, hogy fedezzék magukat. Pedig tehetnék azt is, ami helyes. Az oktatás, a szociális rendszer, az egészségügy, a gyermekvédelmi hatóságok megerősítése. Ez lenne a gyerekvédelem. Aha, most kezd körvonalazódni, hogy mi a valódi logosza ennek a beszédnek. Rámutat a tárgyra, ez a gyermekvédelem. Gyakorlatilag ő szeretné rétorként újra rajzolni a gyermekvédelemnek a keretrendszerét, szeretné, hogy ezt az egészet mi vele együtt újra gondoljuk. A beszéde az egy kísérlet arra, hogy új alapokra helyezzük azt, hogy mi a gyermekvédelem. Nézzük, hogy a maradék 6-8 percben összejön ez neki. Szigorúbb törvények, amik nem magyar emberek ellen hergelnek, hanem védik az áldozatokat. Ez a gyerekvédelem. Érzékeny, felkészült, az áldozatokra fókuszáló hatóságok. Ez a gyerekvédelem. Az angolban machine gunnak is szokták hívni, géppuskázásnak, amikor gyakorlatilag az a struktúrája a beszéd egy részének, hogy ugyanazokat a pontokat megismétli. Ez a gyerekvédelem. És aztán mond valami mást, és megint megállapítja, hogy ez a gyerekvédelem. Ez megint csak egy nagyon érdekes, egyszerre logosz és pátosz szempontból is nagyon jól értékelhető manőver, mert azzal, hogy megismétli ugyanazt a kulcsmondatot újra és újra, ad egy nagyon erős struktúrát, egyre jobban megérted, hogy miről beszél, kipipálja ezzel a logoszt, és ennek az egésznek nyilván a metakommunikációs részével pedig tudja hergelni a közönséget, amivel előrelép a pátosz kategóriában. Tisztességes fizetés azoknak, akikre a gyermekeinket bízzuk. Ez a valódi gyermekvédelem. A humorban is szokták mondani, hogy comedy comes in 3, hát úgy tűnik, hogy tüntetői szempontból is a 3-as struktúrában érdemes gondolkodni. És nem egy-egy látszatintézkedésre van szükség, hanem a rendszer teljes átalakítására. Egy ponton lehet, hogy feltűnik az embernek, hogy viszonylag kevés a konkrétum, és nagyon sok a minősítés, hogy mi az, ami működik, nem működik, valódi intézkedés, látszatintézkedés, és ez egy nagyon érdekes trükk, mert nem is lehet valójában elvárni a rétortól, hogy nagyon nagy konkrétumokba belemenjen akkor, amikor tüntet. Ugye amikor valamiért beszélek, amikor kiállok politikusként, és megpróbálok egy agendát felrajzolni, vagy amikor vezérigazgatóként kiállok, és egy következő negyedévet, egy évet, egy stratégiát felvázolok, akkor ott el lehet várni, hogy mondjunk konkrétumokat. Amikor valamivel kapcsolatban a felháborodásunkról beszélünk, és azt mondjuk, hogy teljesen új rendszert kell teremteni, akkor, és ez egy nyílt kérdés, nincs erre nekem retorikusként most válaszom, akkor vajon oké-e, hogy ennyire szabadon értelmezi a rétor, vagy el kellene tőle várnunk, hogy adjon több konkrétumot? Én magam se tudom. Az biztos, hogyha az ő célját nézzük, ami itt most a közönség összekovácsolása, és lehet, hogy egy mozgalomnak az elindítása, ezt ezen a ponton még nem tudjuk, akkor ilyen szempontból egyébként ő a saját céljait ezzel jól támogatja. Mert ebben az országban minél kiszolgáltatottabb egy gyerek, annál inkább cserben van hagyva. Nincs elég fejlesztő pedagógus, nincs elég férőhely, nincs elég szaktanár, nincs kréta, nincs orvos, nincs WC papír, nincs nyitva hétvégenként a szülészet. Megint hallottunk egy machine gun-t, mert gyakorlatilag egy 7 elemből álló felsorolás következett most. A tápszer drága, a gyümölcs drága, a menzakaja, a kórházi koszt, ehetetlen moslék. És ezeket mindenki elmondta már 1000-szer. Hiába! Ahogy 13 éve hiába fordultak a hatósághoz a bántalmazott bicskei gyerekek. Azt a választ kapták a hatalomtól, hogy minden rendben, nincs itt semmi látnivaló. Majd pár évvel később
még ki is tüntették János bácsit, a pedofil igazgatót. Nem megfigyelőket, szakpszichológusokat, revizorokat küldtek, hanem egy bronz érdemkeresztet. Ezen a ponton érdemes egy kicsit reflektálni a verbalitására, sőt, bocsánat, a vokalitására. Én alapvetően az angol szakirodalomból merítek akkor, amikor általában a 4P-t elemzem. Ez a pitch, vagyis hangszín, power, vagyis hangerő, pacing, vagyis ütemezés, és pause, vagyis szüneteknek a beiktatásáról szól. És érdemes a saját beszédstílusotokat is ez alapján elemezni, és megnézni, hogy akár a stressz hatására, akár a professzionális versus személyes helyzeteknek, tehát hogy a két helyzet váltakozása között hogyan torzítjátok, változtatjátok ezt a 4P-t a hangotokban, és hogy korábban is reflektáltam rá, hogy Edinát az emelik ki a többi tüntetésen színpadra lépő rétortól, hogy ő nagyon sokat csavar mind a 4P-n akkor, amikor ebben a szerepben kommunikál, és ami a leginkább meghatározó az az, hogy sokkal lassabban, teljesen más ütemezéssel kommunikál a közönségével. A legerősebb különbség az egyértelműen az ütem. Az, hogy ő milyen hangerővel beszél, az valójában egy technológiai kérdés, ugye, hogy jól működik-e a hangosítás vagy sem, de leginkább az ütemezése a beszédének az, ami teljesen megváltozik akkor, amikor egy ilyen színpadra lép. Az állam és a magyar társadalom süket. Odakint most szörnyek járnak, és az állam a legnagyobb szörny. Nagyon erős keretes szerkezet, ugye így indítottuk a beszédet, ez a legmeghatározóbb mondat az egész tüntetéssel kapcsolatban. Visszahozza, és lapot húz rá, mert hozzáköti az államot, mint legnagyobb szörnyet. Nagyon erős pátoszos húzás. De az a társadalom sem jobb nála, ami csendben tűr. Nem tűrjük! Nem tűrjük! Nem tűrjük! Az a társadalom sem jobb nála, ami elfordítja a fejét, ami még rajong is az elnyomóiért. 2 mondattal ezelőtt azt éreztem, hogy egyfajta önkritika gyakorlás is, mármint hogy így a közönségével együtt, hogy figyeltek, ez a mi felelősségünk is, tehát hogy ne csináljunk úgy, mintha az egészet rá lehetne kenni a politikai elitre. Most viszont ez egy fokkal tompábbnak tűnik, mert valójában a választó állampolgároknak talán csak arra a részére gondol, aki ezt az elitet támogatja. Ezzel kapcsolatban most egy kicsit bizonytalan vagyok, és érdemes nézni, hogy ezzel hogyan hintázik egy rétor, hogy az egyik pillanatban még mindenkit beletol ebbe a felelősségbe, a saját közönségét is, a következőben viszont egyel hátrébb lép. A kegyelmi botrány egyik fontos tanulsága, hogy a magyar állam szörnyetegek búvóhelye. A másik fontos tanulsága, hogy a szörnyállam nem csak jobb és bal, hanem a fent és lent tengelyen is széthasítja a társadalmat. Egy kasztrendszerben élünk. Más jog, más szabályok vonatkoznak azokra, akiknek kutyabőrük van. Érdemes azt is megfigyelni a beszéd kapcsán, hogy a szűken értelmezett tárgy, a gyermekvédelem mikor vált át egy összességében egy ellenzéki hangot megütő beszédé, ahol általánosabb a kritika az állam felé, mert most már ugye kasztrendszerről beszélünk, osztályharcról beszélünk. A püspökre, az ispánra, a földesúrra. Ha a bicskei pedofil segítő megúszta, milyen védelmet élvezhetnek a valóban hatalmasok? És nem csak arról van szó, hogyha ki akarnak menni a reptérre, nekik van egy szirénázó konvojuk, Gálvölgyi János meg órákat vár a mentőre. Curtis anyját meg kidobja a betegszállító, mint egy zsák szenet a hidegbe. Nem magára reflektál, ugyanakkor ez már nyomokban némi étoszhúzás, mert hogy olyan közéleti szereplőkre kezd el utalni, akiket ismer a közönség. Ugye nagyon sokszor akkor, amikor étoszról beszélünk, akkor azt nem csak a saját polírozásunkon vagy pozicionálásunkon keresztül tudjuk elérni, hanem elkezdünk utalni olyan dolgokra, amiket ismer az ember. Most persze erre mondhatnánk, hogy hát minden, ami eddig elhangzott, az a közönség számára ismeretes, no, de azért nagyon más ügyekről beszélni, meg történésekről beszélni, mint azt mondani, hogy Curtis, mert eddig ugye a politikai elitről volt szó, szörnyekről volt szó, pátosz, hasonlat, metafora, nem mutatott rá egy-egy politikusra, nem mondta ki politikusnak a nevét. Gálvölgyit és Curtis viszont kimondja egy az egyben, használja az ő étoszukat. Ez a kegyelmi botrány arról is szól,
Hogyha holnap agyonver egy szétkokainozott oligarcha, akkor ne számíts arra, hogy igazságot fogsz kapni. Épp úgy áttaposnak majd a sérelmeden, ahogy a bicskei gyerekeken. Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Nem jobb oldal, bal oldal kérdése ez a mértéktelen romlottság. Ez talán az egyik legfontosabb tételmondat, ugye ez az új hullám, ezt szeretné erősíteni valószínűleg, hogy szakít a jelenlegi jobb és baloldali establishmenttel, és valami más próbál ide behozni, és szerintem erre próbálja meghergelni a közönséget, hogy itt most ne az eddigi pártpolitikai identitásukon keresztül közeledjenek a témához, ami első körben nem tűnik realistának, hiszen ha már Edinának az étoszára gondolunk, akkor ugyanúgy megvan ez a kettéosztottság, mert az ő étoszához van, aki úgy viszonyul, hogy hát egy intelligens humorista, aki egyébként nagyon fontos ügyekkel foglalkozik, és meg tudja mozdítani az embereket, a másik oldalon meg már eleve leírják, mert hogy egyáltalán felszólal a kormány ellen. Kedves gondolatnak tűnik, hogy szakítsunk ezzel a státuszkóval, az más kérdés, hogy ez mennyire tűnik realistának. A politika törvénye, hogy az a hatalom, aminek nem kell félnie a számonkéréstől, így fog működni. Az a hatalom, amivel szemben nem áll társadalom, ilyenné válik. Az a hatalom, amitől nem követeljük meg, hogy polgárként, emberként viselkedjen velünk, az az árvákból prédát, a többiekből szolgát csinál. Mióta bejelentettük ezt a rendezvényt, visszatérő kérdés, hogy jó, de mi lesz utána? Unjuk már, hogy kijövünk, hazamegyünk, és nem történik semmi. Ez az első, hogy elkezd egyébként saját magáról beszélni, mert hogy megemlíti, hogy hát ő, mint szervező, milyen kérdéseket kap. És érdemes figyelni, hogy ez hangulatban mekkora váltást hoz, mert a pátosszal gyakorlatilag mindig egy ilyen felhős, buborékos hangulatban, egy kozmoszban vagyunk. A logosz az tényleg ilyen geometriailag lerajzolható, hogy na erről van szó, ez szerint kell haladni, és aztán ebből az illúzióból, ebből a buliból kikerülünk akkor, amikor a rétor elkezd reflektálni saját magára, és vagy a csapatára, mert ez gyakorlatilag egy ilyen reality check, egy státusz csekkolás, hogy oké, de milyen körülmények között zajlik ez az egész? Mint hogyha egy pillanatra kijönnénk a moziból, és a szünetben a mosdó mellett megbeszélnénk, hogy mit láttunk eddig. Én is unom. És ha már az előbb úgy tűnt, hogy építi az étoszt, akkor itt most egy pillanatra megáll, és elkezdi azt mondani, hogy ő is unja, van neki is valamilyen relációja ezzel a helyzettel. Szóval mi lesz utána? Háromféle válaszom van. A realista, a pessimista és az optimista. Dilemmáztam, hogy melyiket mondjam el. Nem tudtam eldönteni, elmondom hát mindegyiket. Ez megint csak egy érdekes húzás logosz szempontból. Kijelöl 3 csapás irányt, felkészít minket egy struktúrára, és utána persze azt mondja, hogy hát itt az ideje mindhárman végigmenni, de ez gyakorlatilag olyan, mint amikor annak idején a szakdolgozatodban a tartalomjegyzéket beállítottad, vagy amikor a prezentációd elején így a table of contents jelleggel mutatod, hogy mik lesznek a napirendi pontok. Ez azért is nagyon lényeges, mert ugye hosszú beszédről van szó, nagyjából 4 óra környékén fogunk majd járni, amikor elköszön a közönségtől, tehát időnként meg kell állni, és kell adni neki valami keretet, hogy az emberek tudják vele tartani a lépést. Előrevetít egy rendezettséget. A realista válasz, hogy a mi eszközeink eddig tartottak. Nem akarunk politikai hatalmat, csak segíteni szeretnénk, és ehhez a civilséget használjuk. Az áldozatok mellé állunk nyilvánossággal, cselekvéssel és adománnyal, amiről Gulyás Marci fog hamarosan beszélni. Ez egy nagyon egyértelmű logoszos helyzet, mert felsorolja, hogy mik a szándékaik, és mi nem a szándékuk, hogy ez itt most nem a hatalomról szól. És ugye itt nagyon fontos megállni egy pillanatra, és megint az ő és csapatának az étoszára rátekinteni, mert aki a politikai spektrum egyik részéről jön, az azonosul ezzel, és azt mondja, hogy na végre itt van valaki, aki nem a hatalom potenciális mámorában, vagy mámora miatt, vagy mámoráért szeretné ezt az egészet csinálni. A túloldalról viszont megjönnek a szkeptikusok, akik azt mondják, hogy hát dehogy is nem, hiszen a háttérhatalom ott áll mögöttük, és bátorítja őket, hogy ezt csinálják. Ezért egy ponton egy ilyen típusú beszédnél már nem elégséges a pillanatban elhangzott szavaknak az elemzése, és muszáj hozzá pártpolitikai kontextus behozni. Én ettől továbbra is eltávolodom, és maradok a színpadi helyzetnél. A pessimista válasz,
az itt lévő párttagoknak és pártszimpatizánsoknak nagyon nem tetszene. A többiek pedig bár egyetértenének, azt gondolnák, hogy ezért a kárállásért fölösleges volt a péntek estéjüket erre a rendezvényre áldozni. De van egy optimista verzió. Az, hogy az éppen aktuális közönség vajon mit gondolhat, és erre reflektálni, ez egy prima eszköz, hogyha bármit ebből a beszédből elvisztek magatokkal, függetlenül attól, hogy milyen környezetben dolgoztok, milyen típusú rétori helytállásra van időnként szükség a részletekről, ezt jegyezzétek meg. Élőben, nyilvánosan az emberek szemébe nézni és kielemezni, hogy ők vajon mit gondolhatnak, és már eleve indukálni, hogy milyen kategóriába lehet őket osztani, ez minden egyes alkalommal prima. Bármikor tréninget tartok, vagy előadást tartok, én is azt teszem észre, hogyha kihangosítom, hogy ki miben van, valószínűleg aznap, például a diákjaimnak a motivációs szintjére reflektálok, vagy végig gondolom, hogy egy vállalati környezetben mi miatt vannak ott az előadóteremben egyáltalán a kollégák, az elképesztő jégtörő, és az emberek mindig azt érzik, hogy na, a rétor közelebb került hozzájuk. Nyilvánosan elemezni az aktuális közönségedet mindig működik. Olyasmi ez, amit régen nagyobb hatalmi távolságok esetén nem csináltak a rétorok sosem. Ez egy kifejezetten szerintem posztmodern megközelítés, és érdemes használni. Igaz, hogy egy ilyen tüntetés nem változtatja meg a világot, de megváltoztathat minket. A gondolkodásunkat, a mentalitásunkat, a tanult tehetetlenségünket. 50 000 demonstráló nem elég. Nem elég, de egy jó kezdet. Nem az út vége, hanem az út eleje. Látjuk, hogy sokan vagyunk. Látjuk, hogy az emberségnek, a szolidaritásnak, a normalitásnak is van bázisa. Ha ezt a kiállást nem az utolsó előtti lépésnek látjuk, hanem az elsőnek, akkor újra van remény. Van egy ügyünk, amiben minden jó érzésű ember a társunk lehet. Állítsuk magunk mellé a magyar társadalmat! A beszéd végéhez közeledünk, ami gyakorlatilag a call to actionről szól. Most már valamire el kell kezdeni bíztatni ezeket az embereket, és ez nyilvánvalóan egy nagyon izgalmas kérdés, függetlenül attól, hogy az ember reklámszakemberként dolgozik, vagy éppen tüntetőként lép fel a színpadra, vagy egy családi rendezvényen próbálja valamelyik rokonát méltatni. Mi az ukáza végén, mire szeretném rávenni a közönségemet? Állítsuk a bántalmazottak, a gyengék, a kiszolgáltatottak mellé a magyar embereket. Leginkább az árva és szegény gyerekek mellé, akiknek nem csak a fizikai és lelki biztonsághoz van joguk, hanem joguk van egy olyan országhoz, ahol nem a közöny és nem a gyűlölet uralkodik. Köszönöm. Most, hogy Edina beszédének a végére értünk, szeretném feltenni azt a kérdést, hogy vajon milyen szinten érdemes ilyen jellegű beszédeket elfogyasztani és megélni. Mert azt gondolom, hogy a kritikai érzékünknek 3 szintje lehetséges. Az egyik, ahol önmagában a rétorral kapcsolatban szinte minimális a kritikai érzékünk, mert hogy vagy azonosulunk az ő témájával, vagy sem, tehát a pátoszt helyezzük az előtérbe, és vagy átérezzük azt, amiről beszél, vagy teljesen ellenállunk, ilyenkor nincs kritikai érzékelésünk, vagy rákaptunk erre az agendára, és teljes mértékben támogatjuk őt, vagy egyáltalán nem kaptunk rá az agendára, és akkor azt gondoljuk, hogy borzasztó, amit csinál. A 2. szintű kritikai értékelés az az, hogy ezzel teljesen szembe megyünk, ez az, amire én többnyire igyekszem, azt hiszem, itt ebben a második videóban még persze nem lehet egy ilyen nagyon komoly modus operandiról beszélni, de van egy ilyen elképzelésem, hogy teljesen kivenni ebből mindenfajta indulatot, és csak megnézni, hogy mi működik és mi nem működik. És aztán van egy 3. szint, ami ezt a 2-t kibalanszírozza, és azt teszi fel kérdésként az elemzőnek, hogy oké, miről akarja meggyőzni a közönségét a rétor. És gyakorlatilag az ő eredményességét értékeli. Ez a 3 megközelítés van tehát. És azt gondolom, hogy ha teljesen kihűlten nézem ezt a beszédet, akkor találok benne túlzást, találok benne metaforákat, találok benne
struktúráltságot, és akkor a mérlegnek a két oldalára ki tudom pakolni, hogy mi az, ami objektívan működik, és mi az, ami objektívan nem működik. Aztán egy ponton az ember végig gondolja, hogy nem biztos, hogy ennek a teljes kihűltségnek van értelme, mert muszáj megnézni, hogy mi volt az eredeti szándéka ennek a rétornak, és mit szeretett volna a közönségnél elérni. Így hát elemzőként szinte mindegy, hogy mit gondolok a túlzásról. Ha azt látom, hogy ez a rétor ezzel tudja bekapcsolni a közönségét, és a közönség erre pozitívan reagál a rétor szándékai szerint, akkor megint egy túlzást és egy metaforát is teljesen máshogy tudunk értékelni. Szerintem ezen a ponton a legizgalmasabb, hogy feltegyük magunknak a kérdést, tudunk-e az indulatainktól függetlenül reagálni egy tüntetésen elhangzott beszédre, vagy akár egy köztársasági elnöki lemondó nyilatkozatra? Képesek vagyunk-e egyáltalán 2024-ben magyar emberként megállni, és azt mondani, hogy oké, a saját indulataimtól függetlenül kiértékelek egy kommunikációs aktust annak érdekében, hogy tanuljak ebből, és utána a hétköznapokban én is alkalmazzak ebből bizonyos technikákat, más technikákra pedig következetesen nemet mondjak. Tök jó lenne, hogyha ezt ti is végig tudnátok gondolni, én pedig most búcsúzom, folytatása következik. Sziasztok!